Na most jó. Pap. Úgy tekerek. Mert én nézed, már végig manuálozok. Júj, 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 ebből esés lesz. Várjál, le tudok ugrani? Az igen. Valaki Kilógok. geteljen magához. Én nem Gyártod tudok, a mert nem getellek? tudok. Admin. Tessék, gyere csak ide. Nem jössz velem, az biztos. Ó. Hoppá. Az de jó néz ki ez a izé. Jó, leívok egy BMX-et inkább. Mint az előbb. Figyelj, Martin, ezt csináld meg. Gyere, gyere utánam, figyeld. Jaj. 20 Akkor fel, azt levited- nyomkod a 8. Tudom. Levitte, akkor veszed? Én most nem. Még. De vedd. Levi, veszed De ma? nem tudom a mikrofon nem tudom beállítani rajta, mert angol. De microphone vagy, nem tudsz angolul? Lol. CJ, biciklis Lol. hadjárat. Menj még. Menj. Itt estem le a fiúm. De egész jó lett. És figyeld, Az igen, oppá. mennyit manuálozok, csak felborultam azon a szaron, várjál. Nézzétek már! Nézzed már! He! Gratulálok. Magam. Nézd ide! Várjál, driftelni akarok. Vagy Ó, egy tessék. kerekezünk ide. Stop tábla. Stop tábla. Drift. Ne! Segítség! Hoppá! Ó, nem estem le. Ó. Majdnem elütöttem a Martint. Pedig a Martin AFK-zik. Ja, mert Igen? Pedro beszélget. M-Life admin vagy tulajjal. Ex tulajjal, várja. Gyere! De ne! Ez a faszom. Hoppá, ez nem sikerült. Ennyi vagy. De vár! De ugye meghalok. Irigyek vagytok, srácok? Így ketten. Irigyek vagytok? Irigyek vagytok? Azt figyeld én mivel. Nézzétek! Anyád, nézzétek ma milyen hangfal van a csomagtartómban. Gyertek ide, nézzétek meg. Figyelem. Az egyik GT5-ből áthozott csávó nagyon gyorsan. Teker. És csak meg. Csomagtartóban itt, ha látszik hátul. Ne lőjé. Valamelyik ötök érti különben majd a Photoshophoz. Ja. Na, mi van srácok, beszóltatok? Jaj. Na. Én mellette Levi, mentem el. beszóltál? Hallod, én mellette mentem el fél Tudom. centi. Tudom. Mi van, Levi, beszóltál? Hagyjál már te. Mesélből a sebezet. Tudom, hogy nem. Getelj, létszi. Ugye még mindig nem tudok. Jó. Szóval a múlva. Ó, hogy a... De ez így nem ért, nem most már ezért geteljük. Itt a csodálatos Oi, bazd meg. Nyugi, nem téged céloztalak. Még nem. Tegyetek már, Ez már tényleg funny moments. Aha. Hát Mellette megyek el, most meg majdnem eltalál. kihozom a maximumot a dolgokból. geteljetek már oda. Most ide a pálya végére, vagy izé végére, airport végére. Vagy kifutó pálya. Frontalizáció. Ó. Frontalizáció. Oh my god, man. Még egyet. Lökjük el a dömpert. Propeller. Helikopter propellere. Hey. Az helikopter kill, vagyis HK. Nézzétek már nekem. Hát de én nem killeltem semmit. Csak a dömpert. Ez nem jött.
Ez nem jött össze. Az igen, hogy másztam ki a tankból. Jó van. Könyörgöm, legyen ez a jó busz, jó. Baszki. Bocs. Mi van, nincs? Ja, van, jó. Hogyha nem ment volna elütött volna a francba. Gyerekek, hidraulikázok a busszal. Geteljen már valaki, mert én nem tudok. Júj, felgyulladt a kocsikám. Júj. Szívesen. Danke. Tanke. Azt figyeld, olyan ugrásokat csinálok ezzel a busszal. Jobbakat, mint a szavannával, vagy a Remingtonnal. Na, Levi beült a tankomba. Ja, de amikor medve így kullog, úgy megyek busszal. Így gurulok. Így jobbra-balra dulöngélek, mint a részegek. Azt a büdös! Azt a büdös! De nem már! És most zsaru lett. Ezt az előbb. Üyyy. Ezt az előbb. Hoppá! Azt a büdös! De megijedtem már, hely. Ne vagy megöljél te! Kapcsold már be ezt a kurva gurút. Nem kapcsolok Gaud módot. És így kiment a hidraulika? Vagy nem, várjál? Ja, kiment a hidraulika, jó van. GTA 5-ös skin kitesz magáért, hallod? Nem. Na, Tégedet. Úgy ez is a te hibád. büntettek. Úgy büntették meg a szerveren, hogy ő is meghal. Hát ez jó. Jó bullshit. Megint nem tölt be rendesen a map. És nincsen semmi fegyverem. Meghaltam. Rohadt godmódban vagyok. Csak valami jó Infernus, elmegyek a reptére vissza. Várj csak, ha most felrobbantom magamra a benzinkutat, akkor logikusan megdöglök, vagy nem? Hoppá! Hoppá! Gyere! Én most nekifutásból belemegyek a vízbe, és megyek úszni egyet. Valahova. Menjünk már strandozni. Kétszer vissza. Ez is lehetett kerekelni. Néde! Jaj. Az mi? Várjál. Sa. Sa. Ja. Sanchez. Sanchez, te. Szükségem van neki szarra. Jó van. Gyere csak ide. Próbálkozzon a napi szarra. Ja, igen. Hallom a kontrolleredet. Ó, shit. Júj. Vízbe. Megyek egyet úszni. Az igen. Tudjátok, mivel kéne beleúszni a vízbe? Vagy... Mi? Kétszer. Nem. Én elmentem. Sziasztok. Elmegyek strandozni. Szóval ez a videó az lesz minden. Frödjünk! Nem ezt akartam. De jó van. Ne, szaladok, Gazi. Ugrok egy olyan fejest. Ja, puff, egy hasos. Jó. Én hasast én is csinálok. Jó fájdalmasat. Na várj, most lemegyek a víz alá. Kérek egy motor. Boom! Várjál csak. Per P. Ja, a vízben Az igen. egy kisebb vízben meg a motor. Mert nem lehet. Na. Azt figyeljétek. Én ilyen halálugrást csinálok, azt figyeljétek. Nézzétek. A lábam, Nézem. én még így maradtam, CJ így maradt. Azt figyeld. Azt figyeld! Ó, és pont érte a hasam a földet. Így megérintette, cső. Meg tudlak, ja nem, ez nem GTA 5. És én. Anyát, 153 a pingem már megint. Hát csak így is tudok, nem folyton a space nyomkodom, hanem a
Space lenyomva tartom. Szétnyomkodom az egeret. Két. Izé. Egy ilyen magas levegőből beleugrok egy jó nagy fejest. Hallod, én egy olyan nyomatok hallok. Én már felhőréteg fölött vagyok. Vagy pont a felhőrétegben vagyok. Felhőben. Ja, egy felhőrétegen túl. Még Martin, a pingnek mit lehet csinálni? A pingemnek mit lehet csinálni? Semmit. Mert van mikor 15-20, Per meg kill. 100. Per Q, vagy per K, vagy kill. Na jó, most 45, most egész jó. Előbb 150-ek valami volt. Hát az éjben a Core 4-ben meg 1200 valami volt a ping. Oké, nem baj. 1200 valami. Csak úgy beleugrok egy szimpla izét. Szimpla kicsit vízbe. Jó van. Fürödtünk egy jót, mocsárba. Most már mehetünk tovább, nem? Ja. Beleszálltam, belagyoztam a vízbe, most már mehetünk. Oké, várjál, én is beleugyozok mindjárt. Téper is. És levegőben állok, hát. Hogy, belehugyoztam, bekérem a Choppernek az éjjel, mint fújt. Pervé freeway. Itt van. Ó. Pervé freeway. Ott van per freeway. Várjál, a freeway azt hiszem be van nekem módolva. Módolva. Tehát ki fogsz crashelni. Ja nem, nincsen bemódolva. És akkor most Valaki vegyen már fel. hogy? Mire? Videóra? Dehogy is. Hoppá. Ne! Megdöglöttem. Kiöntötted a drága gyümilét! Kiöntötted a drága gyümilét! És fel. Nem már, ne vegyél a motorom. Nem akartam. Ez az én motorom, én loptam. Ez jobb ez a motor. Benni, várj már meg. Ja, felvegyelek? Igen. Azt hittem, hogy videóra vegyen föl valaki téged, de... Nem hackelsz, mi? Nem hackelsz. Várj. Most itt nem akartam. Nyilván akarsz. Akarsz felszállni esetek? Az meg hát. Azt szeretném. Várjál. Jobb, hogy hátra. Oszlanyom meg, ez két is. Nem két is. Nem, mert várjál, hogy G-beti az izét. Az utas. Félre főszállás. Olyan tudjátok, hogy lejövök egy jobbat. Tánc, bocs, breakdance. Bocs Martin, bele breakdance-elek a izébe. Hoppá. Bele breakdance-eltem a vízbe. Hoppá, én meg kikresseltem. Ez a kis hoppád véget. Na jó van, gyerünk. Az igen. Az igen. Várjál, oda megyek, Levi. Gyere. Srácok, véletlenségből egy új game módot valaki nem tudna nekem ajánlani? Nope. Nem megyünk. Martin, annyi kérésed van. Ne lőjé! Úgy is gád Gódba vagyok. Úgy is gád De a motorom nem. Hát nem baj. Ez a kettes. Szóval még veszed a videót? Igen. Hopp. Mondod, hogy csapottam a pizza bolyjal, figyeljéd ma! Miket szállítanom a sarokra a pizzát? El kell vinnem Comptonbe a pizzát. Így ezért megyek. Compton. Nem Ganton, vagy Sanderson, ugye Ganton. Nevezték el Compton. Nem esetleg valójában tényleg. Nem. Ott És zúdul. srácok, szerintem a videó végén nem leszek ott. Ne adjuk neki egy kis bosztot! Neki a falnak! Az igen. Anyád elszálltam! Hogy elszállt a motorom? Átlak. Mondom, állj meg. Megvárom. Megvárom, hogy ide ér, ezt a idegetellek.
Gyere, lövöldözünk, biciklis hadjárat, ami már motoros. De te hova mész? Én így elmegyek a Cluckinbellhez. Megcsalom a pizzázót. És itt fogok dolgozni. Ilyen McDonald's. Azaz, már hányok? Az igen. Látod, hogy hányok? Én bepucsítok neked. Én bepucsítottam ne. Jó, ettem én is, most jó vagyok. Ajánlni. Azért kéne San Andreasban azt csinálni. Ja, az NPC-ket. Szétlőttem az üveget. Gyere, kaja helyük Mondjuk, egyet. hogyha srácok adtok hozzá NPC módot, Mit nem ér. Éj, ez az én motorom! ezt milyen a állító? Álljál meg, Gaisi. Hallod? Levi, hazamegyek. Ja, jó? srácok, véletlenségből most bejelentem. Ti legyen is milliómossal játszok, Nem játszok, biztos nem játszok. Én se. Azzal biztos nem. és nem fogadnátok el egy darab kihívásom? Nem. Nem. Láttam a videódat, nem. Te hol a faszomban vagy? Lent vagyok. Ja, őt hívtam ki. De azért mondjuk ezt nem a videónak a címébe kellett volna megírnod. Hogy? Hát hogy Herbit kihív volt. Hát most mit csináljak vele? Keresselj magadhoz, légy szíves. Keresselj magadhoz, leszokom. Vagy jó van, már félrebeszélek már a... Nem vagy. Hol vagy? Ló, ez mi a fasz? Pont az. Barlangban lakok. Nincs ajtó, mert barlangban lakok. Trikóm van, csöves is vagyok, meg pizzázom. Később bírok menni. Kis... Jó, nem kell ennyit te. De ne vár! Na, add ide. Ellopja a motoromat. Enyém. De ne vár! Enyém. Képzeld, itt lakom. Nem adom. Nézd meg, itt lakom. Az jó dolog. Na. Jó van. Megfosztalak a motoromtól. Én majd lekértem és csoppát a szószakot. Színváltós Ne. motorom van. Hoppá. Még egyet elejtettem. Nem már beesett Anyád, a de szép vízbe. zöld mond. Gyere már ki onnan, hát. Itt vagyok én már. Szabadba. Jó. Szóval az új videómat, ezt a Hoppá. kihívásos videómat. Blotty. Bele a Júj. vízbe. Hexa fent van. Hexa! Áj, Istenem! Júj. Pap. Most már akkor várjál meg, hogy menjek a hajódba. Hallod, mint hogy... Jó. De én ezt nem Rástél a tudom. fegyveremre. Ja. Nem bírok felugorni, na. Azért. Baj, hát ez már 18 pluszos. Mi? Hát, hogy ráestél a fegyveremre, érted? Jaj. Igen. De a fegyvernek a csövére. És ezért a Levi most csöves. Azt meg még rosszabb hallod, hogy ráestél. Levi csöves vagy. Mert ráestél Jó. az M4-esem csövére. De ne lövöldözzél, megtaposd. Mi az? Az mi? De széttaposom tököret. De ne Hoppá. vár. De ne a tökömet. De. Hogy megáll a hajó így mikor kanyarodok. Mi van, verekedni akarsz? Na, miért nem tudod bejönni? Mert GG. GG. F. Állj csak Na, meg, megpróbálj bejutni mellé. Nem. Akkor googolok a szőrbe. Aztán leesel. De hogy esett? Azt a vezetést láttad? Menjél már kis gyorsabban. Ja várjál, hát itt zsákutca van. Akkor felmenjünk a vízre. Oké, gyerünk, azaz menjél tovább. Ne, kisiklott a vonat. Vagy hajó. Na jó, mostantól autóval sem megyünk tovább.
Lehívok egy jó szart. Gyere, szállj be! Ezt úgyis a GT5-be lehet ilyet csinálni. Jó, várj, F1 nyomtam, várja. Nem már! Ne a motorra ülj már fő, te fogyatékkal élő. Hajléktalan család. Nyomom a kurva gét. Mert érezte Hexa, hogy foglalkozom. Menjünk föl ide. Te kiugrottál. Minek ugrottál ki? Mondd meg ezt nekem gyorsan. Mondd ezt el nekem rohadt gyorsan, miért ugrottál ki? Itt hagylak. Szasz. Melyek a szellemvízhez? Ha megtalálom. Itt is úszhatunk. Bár nem. Bár inkább ne, ez túl nagy. Levi, alig hallak. Hát nem Azért beszél. úszok egyet. Srácok, mi lenne, hogyha hát egy Nézed már, motorozok a vízbe. felhívnám Hexát? Hát Te hívod. az legyen. Szerintem lehet. És megírom neki, hogy rohadjon, mert nem mondom neki, hogy rohadjon, mert nem gétkezett velem. Csak olyan nem úgy leteszem most, mert hát Hexa így nem fogja felvenni szerintem. De akkor várja, mert akkor leteszi az egészet. Ja, úgyhogy